Sengeri Ósolyát hallottuk, következik Erdei Alexander parancsolj, és készülődik Somogyi Ósolya. Zák Zoltán, van az asztalfiókban. Van az asztalfiókban egy könyve is apának. Egy költő írt abba verset. József Attilának hívták azt a költőt. Meghalt. Most nyert az anyja. Kisebb volt, mint én, amikor elveszett az apja. Apa szokta elmesélni ezt nekem vasárnap. Ilyenkor aztán én nagyon szeretem apámat. Verset is olvas a könyvből azt, mikor az anyja kosárnak ment a padlásra. Őt meg sírni hagyta. Azt is elolvassa, én meg hallgatom nevetve. Hogy csinálja? Brumma, brumma, brummadza a medve. Meg a pösze kis malacról, s hogy olyan a farka, ahány malac mondalába van annak a farka. Ilyen gazdag, aki költő, kérdezem apámtól. Övé a sok malac, medve, s a léten a nyájak? Mind az övé volt, mondja. Erdők, hegyek, rétek, s ami nagyobb a szeg, s mi nagyobb a világnál, szíve a szegénynek. A szegénynek gondja, baja, mind az övé volt. Mert ő is, az ő szíve is a szegényeké volt. Akkor ő is olyan volt, hát, kérdezem apámat. Akkor ő is épp olyan volt, mint Petőfi Sándor? Mint Petőfi, akinek a versét megtanultam, és el is mondtam nemrég, mikor a esztendős múltam. Anyának is volt egy tyúkja, az is itt lakott bent, s ha akarta, az asztalra, az ablakba lőtt bent. Kicsi vagyok, de nem soká, felnőtt leszek mégis. Veszek majd egy könyvet, s abban verset írok én is. Beleírok én majd abban mindent, amit látok. Enyém legyen, beleírom az egész világot. Erdei Alexandrát hallgattuk, következik Somogyi Ósolya, és megkérem Rey Szabdián, hogy készüljön velünk. Zárt Zoltán, mindenki énekel, részlet. Apám műhelye tudománya, és kenyere a nóta volt. A mondatszót még nem értettem, mikor már a mondatszót. Anyám szájából sem fogyott ki soha a dal. Ha ráhajol, könyökig hallva a teknőre, s ha tűz fölé, mindig dalol. S egy reggel jött a szobafestő, hozott létrát és vödröket, hozott sose hallott nótákat, s a nóta mellé füttyöket. Lyukas cipőm Schusterhez vittem, ő neki már nem volt elég, mi dal ajkán megteremhet. Egy csíz is fújta énekét, egy csíz is fújta a kalibban, míg ő dúdolva kalapált, kétfajta dallal kettős tánkra, lobogta be a félhomár. Hát eltűnöltem gyermek fejjel, tán a nótán erő, azt elidíti a szerszámot, vödröt létrát tekenő. Ma sem tudok más bölcsességet, tán nincs is bölcsesség egyéb, fél száz évig így tanította. Tücskök, csízek, lemlék. Somogyi Ósolyát hallottuk, következik Reisz Adrián, és az utolsó szavalunk Nagy Stefánia lesz. Őt is megkérem, hogy készüljön fel. Zsák Zoltán, nem érem el a kilincset. Nem érem el a kilincset, elérem is, hiába. Anya elvitte a kulcsot, és az ajtó be van zárva. Kinézhetnék az ablakon, azért se nézek ki máma. Az udvaron én már láttam, nincs más, csak egy csúnya láda. Anya, ahogy gyárba mennek, és bezárnak minden reggel, azt hazudják, munkanélkül nem érhet a szegény ember. Mindig, mindig csak hazudnak,
Azért, hogy én itt maradjak. Azért, hogy a sok szép gépen csak ők ketten játszhassanak. Nekik dudál a gyár reggel, hosszú kémény nekik füstöl. Szépek a tét csak ők lesznek, a koromtól meg a füstöl. Szombat este borítékban képen rajzolt pénzt is hoznak. Én már csak az asztalt ugom, sírva, hogy ők milyen rosszak. De ha ezt nem sem víznek el, hiába keltenek reggel. Úgy csinálok, mint a halott. Harcoljanak ők is egyszer. Reisz Adrient hallottuk, következik Nagy Stefánia, és mivel a zsűri úgy döntött, és szerintem is igazságos lenne, hogy aki belesült a versében, az hagy kapjon még egy esélyt, és aki akarja, az megpróbálhatja még egyszer. Alan János, a bújtosok. Párja vesztett vízének, szívnek fáj, Fülemire panaszától zeng a táj. Ne szomorkodj, Fülemire, Gernice, a te bajod az enyémhez semmi sem. Égim, jaj, de nekem nincs házam, se párom, a világot egyes egyedül járom. Égi madár, hegyen, völgyön megszállhat, társa helyen, társam, megint Égi madár... Arany János, a bújdosó. Párja veszett kincének, színe fáj, Fülemire panaszától zeng a táj. Ne szomorkodj, Fülemire, Gernice, a te bajod az enyémhez semmi sem. Égi madár hegyen, völgyön megszállhat, társa helyen, társa megint találhat. Jaj, de nekem nincs házam, se párom, a világot egyes egyedül járom. Messzi honom, tája körül, jaj, meg ég, azt se tudom, hegye az ott, hogy az ég. Azt se tudom, eljutok én oda még, vagy sose lesz egyéb házam, mint az ég. Nagy Stefánia volt az utolsó szavaló, és aki elakadt a versével és szeretné újra megpróbálni, az még lehetőséget kap rá.